Sziasztok! Üdv mindenkinek újra itt az Analóg Motografi YouTube csatornán. Folytatódik a Renault sorozat. Ebben a részben megnézzük, hogy mi a gáz a 150 000 forintért vásárolt Renault-mal. Az autón eszközöltem már néhány kozmetikai frissítést, amitől már most egy 100 000-rel többnek néz ki szerintem. Az egyik például a lökhárítók, első-hátsó lökhárító lehőlék fúvózása, amitől nagyjából visszanyerte így az eredeti sötét-szürke színét. Na hát megpróbálkozom most ezzel a filléres napper trükkel, miszerint a műanyag alkatrészeket ki tudod úgy fényesíteni, hogyha a lehőlék fúvózod őket. És most elindultam itt a... Mi ez? Lökhárítóval. Itt ez az első réteg melegítés. Hát most ez nem adja vissza rendesen, mert nincsenek jó természetes fények, de mondjuk itt látszik, hogy itt hőlégfúvóztam, ezt a részt viszont meg nem. Azért látszik egy jó árnyalatnyi különbség, jó pár árnyalat igazából. Vettem még egy kis szilikonsprét is, szóval lefújom még utána szilikonsprével, és azzal még egyszer átmegyek rajta, így hőlégfúvóval. És meglátjuk, hogy mi lesz a végeredmény. Illetve itt az első ajtón és az A-oszlopon volt egy hibajavítás, ami hát le lett gittelve szépen, viszont már nem lett lefényezve, én ezt így vásároltam. Szóval elmentem a Praktikerbe, vettem szürke festéket, és sikerült nem olyan színű festéket vennem, amilyen a kocsi színe, szóval most ez nagyjából még jobban elüt, mint az eredeti fehér git, de nem baj, majd valamit kezdek ezzel is, ráérek. Még mielőtt tovább mennénk, kérlek iratkozz fel és dobj egy lájkot, ezzel nagyon sokat segítesz a csatornának. Na, hát kapott a kocsi egy nagyjáboli külső mosást, illetve ugye meghősugárzóztam a lökösöket, szóval nézzük meg, milyen az eredmény. Ugyanott vagyunk, kicsit jobbak a fényviszonyok, de lássuk. Az előző, vagyis az első részben említettem, hogy a felújítás előtt lehet, hogy elvinném kicsit meghajkurászni kevésbé barátságos terepen is. Erre reflektálva nagyon sokan írtatok kommentben és üzenetben is, hogy inkább ne tegyem, inkább vigyázzak rá, tök jó, hogy megmaradt ilyen állapotban. Örömmel jelentem, hogy megfogadtam a tanácsotokat, és nem lesz ilyen event ezzel az autóval, de mindjárt azt is elmondom, hogy miért. Nekem sajnos nincs csápos emelő a garázsban otthon, és ilyen ismerősöm sincs, akinél föl tudnánk kapni az autót, ezért nem akartam bonyolítani a dolgot, meg bekéreckedni ide-oda. Úgy döntöttem, hogy inkább befizetek egy szereld magad műhelybe. Most lesz az izgi rész. Írd meg kommentben, hogy szerinted mennyire vészes ez az Escape, és te mit csinálnál meg első körben, én biztos, hogy a féket. Na hát, sikerült megemelni az autót. A levegőben vagyunk. Elvileg elbírja. Egy kicsit kattant egyet a jobboldali küszöb, de reméljük, hogy rendben lesz. Ez a bal hátulja. Ez a jobb hátulja. És ez pedig a jobb eleje. Szóval itt kattant egyet, amikor megemeltük. Hát kíváncsi leszek, hogy bírja. Valószínűleg nem esik rám az autó, de... És most emelünk egyet.
Most nem a legszerencsésebb időpontban jöttünk, mert tegnap mentem a kocsival és esett az eső, és így kicsit koszos, de hát nézzük. Szóval itt az eleje. Hát, ja, itt azért vannak gondok itt a axiállal, mondjuk az elég stabil, és igazából a gumiharang is egész jól tart. Hát itt vannak ilyen lerakódások, ezt majd le kéne pucolni róla. Féltengely gumiharang az kuka, teljesen ki van szakadva. Itt talán jobban látszik. Hát igen, ez érződik az első futóműben, hogy elég gatya minden. Itt a féltengelynek van egy kis olajszivárgása, de igazából ez jobban aggaszt engem, hogy ennyire szabadon van a féltengely itt. Kipufogó már volt hegezgetve itt, ahogy látom, de amúgy nem fúj ki sehol, szóval nem panaszkodom. Hát igen, itt azért vannak gondok, itt rendesen csöpög az olaj, itt nem szivárok, hanem csöpög. És most is éppen egy csöppent le ide, szóval itt majd vigyáznom kell a kocsi alatt. Hát ez itt kemény. Itt tömítéseket kellene majd cserélni, mert itt nagyon durván folyik az olaj. Bal féltengely, gumiharang, teljesen kuka, ahogy látjátok. Ez nagyon durván néz ki. És majd mindjárt tovább megyünk a fékekre, de itt úszik az olajban az egész, és nem is nagyon mászkálok alatta, mert nézzük az alját. Amúgy a kaszni egészen egyben van, meglepően. Kb. Ez a legnagyobb win, hogy így egyben van a kaszni, meg a küszöb. Hát nyilván ezért itt az illesztéseknél már el van válva, szóval. De még nem tudom átszúrni csavarhúzóval szerintem. És nem is próbálkozom, de ja. Nézzük a hátsó bölcsőt. Itt a bekötési pontok, hát viszonylag rozsdás, de nem látom, hogy így amúgy baj lenne. A gumiszilentek ki vannak kopva, kind of. Amúgy itt a futómű nem tűnik úgy, hogy ki akarna szakadni a hátulja. Itt a gátlónak a porvédője, az teljesen le van pusztulva. Nincs is, ahogy látom. Megnézitek, teljesen csupaszon áll a gátló hátul. Bal oldalon, hát itt meg tart a hullája ennek a gátlóborításnak, de hát ez is kuka kb. Maga szerkezetileg amúgy nem tűnik vészesnek, inkább csak felületi rozsda. Hát itt az ilyen áthidalóknál azért akad mélyebb rozsda is, de teljesen sokkal rosszabbra számítottam. Itt a hátsó futómű bekötési pontja ugyanolyan kb. Mint a jobb oldalon. Gumiszilent itt jobb állapotban van, mint a bal oldalon. Ja, itt azért már le van peregve. Tankunk még éppen hogy jó. Igazából erre számítottam. Kipufogónak a gumibakjai jók. Nincs elrohadva, az is tart rendesen, de amúgy azt mondtam, hogy a kipufogó hang az teljesen rendben van. Hátsó dobfék, hát láthat már szebb napokat. Azt érzem a fogásán is, hogy be kéne állítani. Itt igazából a bovden az rendben van, ahogy nézem, maga a kábelezés. Ja, nézzük az első fékeket, mert szerintem az lesz a legdurvább. Hát igen, most már így értem, hogy miért van olyan hangja, amilyen. Teljesen kuka ez a tárcsa. Beleakadt szerintem a világ minden kosza, és teljesen el van rohadva a tárcsa. Ez a féknyereg lötyög kicsit. Amúgy maga az axiál az rendben van, az nem lötyög, és itt az axiálnak a szilentje is viszonylag jó állapotban van, gondolom még a gyári ez is. Fú, ez a féktárcsa, ez nagyon kemény. Ez durva, és ez biztos vagyok benne, hogy ez évek óta így megy át a műszakin. Konkrétan szerintem nincs rajta már betét, ahogy látom. Lötyög a féknyereg,
Jobb oldalon egy fokkal jobb a helyzet, de itt is teljesen gatya a tárcsa. Itt sincs kb. Semmi betét. Itt nem lötyög annyira a féknyereg, de hát ez is siralmas amúgy. Nézzük meg, hogy tart az első kerék. Nem is fog be annyira, meglepődtem, azt hittem, hogy sokkal jobban be fog fogni. Kicsit lötyög, amúgy nincs nagy játék, kb. Egy ilyen 1-2 mm lehet, nem vészes. Bal első kerék. Annak még ennyi holtjátéka sincs, ez egész stabil. Ennek semmi kotyogása, lötyögése nincsen. Ez tök jó. Egy kicsit befog, de nem vészes igazából. Dot, fú, ezek még régebbi gumik, ez nem is ugyanolyan gumik vannak rajta. Ez a Dot A5EY, ezt nem is tudom, hogy milyen évjárat lehet, ezt mondjátok meg ti, hogyha ti tisztában vagytok ezekkel. De ez valószínűleg már 2010 előtti gumi lehet rajta, és hát ja, teljesen ki van repedezve. Jobb első gumi, Dot szám, hol van egy Dot szám, ez a két tengelyen nem ugyanolyan gumi van elől, ez egy 2013-as gumi, és ugyanolyan fos állapotban van amúgy, mint a másik, teljesen ki van repedezve, ez is nagyon durva. Erre nagyon gyorsan kéne 4 új gumi és 4 fékjavítás, ha egyáltalán lehet ezt megjavítani. Mert én szkeptikus vagyok ezzel kapcsolatban is. Hátsó gumi. Ennek lötyögése nincsen. Ez szépen pörög. És ez is 2013-as gumi hátul. Szóval akkor, ha minden igaz, akkor csak a bal első lehetett cserélve, szóval azt sejtem, hogy nem. Ez is valami 2010 előtti gumi. De igen, itt a pótkerék is elég viccesen néz ki. Szerintem ez valószínűleg még a gyári gumi rajta, így mintából adódóan. Teljesen kuka ez is amúgy. Itt van egy gyors kötöző, ami hozzáfogja a pótkerék rögzítését itt a zárszerkezethez. Ez szerintem amúgy nem lenne szükséges, de meg van támogatva ezzel egy pluszban. Hát, ja, itt a pótkeréknek a rögzítése azért szintén látott már szebb napokat. Na, kicsit lejjebb eresztem. Első futóműben pókcsaládok tetemei. Fú, rugó az teljesen kuka, gumiharang az sose volt szerintem. Ez is elég siralmas állapotban van. Nézzük meg a jobb első futóművet. Ugyanazok az állapotok, póktetemek mindenhol, kukarugók, nulla porvédő. Hátsógátlót már néztük alulról, hogy semmi porvédelem. De amúgy a fékcsövek nincsenek rossz állapotban, legalábbis itt jobb elől, nézzük bal elől. Hát itt van valami gyors kötözős megoldás, ez nem hiszem, hogy szabályos lehet. Ez nem tudom, minek a jeladója itt. De a fékcső az nincs rossz állapotban, ami meglepő, mert azt hittem, hogy az lesz a legrosszabb. Most nézek egy olajszintet, mert konkrétan még soha nem néztem meg, hogy van egyáltalán olaj a kocsiban. Csú, ez nagyon durván fekete. Hát olaj az van benne, igazából még túl is van töltve, de hát full fekete az egész, olyan mintha egy dízel lenne. Valószínűleg ez se volt már cserélve hát nagyon régóta. Amúgy ez a kisebb csoda, hogy ez az autó még jár konkrétan. A hűtővízről szerintem ne is beszéljünk. Ott is brutál állapotok vannak. Konkrétan ilyen iszap van benne. Viszont
az olajsapkán nincsen semmi iszap, szóval valószínűleg nem hengerfélyes meg, illetve ugye ebben van víz ebben a tartályban, de ahogy nézem, egyáltalán nem fogyasztja, szóval ez a szerencse, hogy a motor az viszonylag rendben van az olajfolyásoktól eltekintve. De hát azt mondom, hogy még mindig lehetne rosszabb. A kezdeti égszíjtárcsa nyikorgás az elmúlt amúgy, és most teljesen csöndben van ebből a szempontból az autó, szóval lehet, hogy meggyógyult, vagy kellett neki egy kis járatás, fogalmam sincs. Amúgy menő, hogy így előre nyílik a motorháztató, nem? Hűtő amúgy nincs rossz állapotban. Mondjuk az is igaz, hogy ezekkel az autókkal azért nem mentek soha nagy tempókat, de ez nagyon szép állapotban van. Ez lehet, hogy cserélték is valamikor hajdanában, de azt sem zárnám ki, hogy ez még a gyári hűtője. Ennyike. Na hát így nézzünk ki most. Megmondom őszintén, én sem rosszabbra, sem jobbra nem számítottam. Nagyjából ez a kép volt a fejemben az autó állapotával kapcsolatban. Írd meg kommentben, hogy te minek a javításával kezdenél, és írd meg azt is, hogy szerinted mennyire vészes ez a helyzet. És nem utolsó sorban megköszönöm, a feliratkozol és dobsz egy lájkot erre a videóra, ezzel nagyon sokat segítesz. És találkozunk a kövi videóban. Sziasztok!